A teraz sa k vám prihovorí predseda ľudovej strany Naše Slovensko a banskobystrický župan Marián Kotleba. Dobrý deň do Gabčíkova. Ja vás ešte raz vítam na tejto dnešnej petičnej akcii, ktorá sa z mne neznámeho dôvodu nemohla uskutočniť tu v Gabčíkovej na Deň Ústavy Slovenskej republiky 1. septembra tohto roku. Z toho istého titulu, ktorý tu pán doktor pred chvíľkou spomenul, že my sme sa dnes neprišli rozduchávať nejaké vášne maďarsko-slovenské, pretože všetci stojíme a všetci žijeme v tej istej republike a stojíme spoločne na fronte, na ochranu nášho štátu, našej vlasti. Z tohto dôvodu bude moju reč do maďarského jazyka tlmočiť Štefan Sanislo. Štefan Sanislo, ktorý ako prvý mal tú odvahu, že sa postavil proti cigánskemu teroru v Krásnej Hôrke. Štefan Sanislo, bez ktorého by sme ani len nezačali riešiť otázku nelegálne obsadených súkromných pozemkov cigánskymi extrémistami pod Krásnou Hôrkou. Üdvözöljük a bősi lakosokat! Szeretnénk elmondani, hogy a mai felépésünk nem a szlovak és magyar megértés vagy nem megértésről szól, hanem arról, hogy bizonyos célokat elérjünk, és támogassuk a bősieket abban, amiben ők lettek az elsők, azaz a referendumokban. Prišli sme sem do Gabčíkova práve preto, že hoci vláda svojim jednoznačným rozhodnutím umiestnila imigračný tábor práve sem, tak obyvatelia Gabčíkova, aj vy, ktorí ste tu dnes, ste v referende jednoznačne povedali nie týmto snahám, jednoznačne ste povedali nie imigračnému táboru v Gabčíkove a ja som sem dnes prišiel preto, aby som vám za toto vaše rozhodnutie poďakoval a aby som vyjadril svoju podporu a vďaku za vašu odvahu. A mai gyűlés és összejövetel a tiszteletünk kifejezéseképpen jött létre, amit szeretnénk kifejezni a bősi lakosoknak, hogy kezükbe vették életüket, összes erejüket, azért, hogy kifejezik a saját véleményüket a migránsokkal kapcsolatban. Tisztelet jár nékik ezekért a döntésükért, amit kevesen tudtak megtenni Szlovákia területén. Ezért a tényért a szlovák Naše Slovensko, néppárt, a mi Szlovákiánk elnöke, Marián Kotleba szeretné kifejezni tiszteletét és megbecsülését minden állampolgárnak azért, amit tett ezen a referendumon. Prišli sme sem, aby sme vám ukázali, že ľudová strana Naše Slovensko sa bude vždy zastávať slušných ľudí, ktorých táto vláda jednoducho odignorovala. Vždy budeme stáť na strane pravdy, bez ohľadu na to, či sú utláčaní Slováci alebo Maďari. Szeretnénk kifejezni, hogy a mi Szlovákiánk néppárt mindig azoknak az embereknek az oldalán lesz, akik szeretnének Szlovákián gyarapodni, és ezért az országért mindent megtenni. To, čo sa udialo tu v Gabčíkove, nemá na Slovensku obdobu. Štát pošliapal ústavné práva nás všetkých v jednom jedinom rozhodnutí. Najprv proti vašej vôli, proti vôli obyvateľov, ktorú ste vyjadrili maximálne demokratickým a legálnym spôsobom, referendum,
proti tejto vôli a proti referendu zriadil imigračný tábor a potom v deň ústavy nezákonne pošliapal a zrušil ohlásené verejné zhromaždenie. Toto na Slovensku v moderných dejinách nemá obdoby. Az államvezetősége cselekedeteivel sárba tipolta a szlovákiai alkotmányunkban megszavazott jogainkat, aztán, hogy fejezték ki véleményüket a bőségek a migránsokkal kapcsolatban, hogy annak ellenére, hogy ők ellenezték ezeket a migránsokat a területükön, annak ellenére 500 személyt szeretnének elhelyezni ezen a területen. Nem elég a jóból, az alkotmány ünnep napján, szeptember 1-én betiltották a szlovákiai személyeknek a szabad mozgás területét a saját országuk területén. Személyünk szerint ez normális, demokratikus országban nem történhet meg. Nem történhet meg. My sa však nemôžeme čudovať, že vláda robí všetko preto, aby potlačila odpor, aby potlačila nespokojných ľudí. Pretože keď sa pozriete za mnou, vidíte všetky zradné strany, ktoré hlasovali v Európskom parlamente za to, aby Slovensko povinne prijímalo imigrantov. Medzi týmito stranami nie je žiadny rozdiel a oni všetky spoločne sa snažia umlčať tých, ktorí ešte nestratili zdravý rozum a proti vôli ľudí sem nasťahovať čoraz väčšie počty imigrantov. A hátunk mögött lévő táblán fel vannak tüntetve azok a parlamenti pártok, akik az Európai Parlamentben kifejezték a nézetüket az immigransokkal kapcsolatos elhelyezésükben ezen a területen. Egyetlen egy párt sem ezek közül, akik itt fel vannak tüntetve, nem azon törik a fejüket, hogy segítsenek a szlovákiai népnek, hanem hogy tiporják el azokat az embereket, akik próbálják szebbé és jobbá tenni az életüket ezen a területen. Rozmer imigračnej politiky a tej záplavy imigrantov na Slovensku, ale do celej Európy má hlavne tu u nás tri také roviny. Prvou rovinou je rovina politická, druhou rovinou je rovina bezpečnostná a treťou rovinou je rovina sociálna. Ennek a politikának, amit a állami képviselőink képviselnek, három vonala van. Egy politikai, biztonsági és szociális. V politickej rovine sme svedkami toho, že vláda absolútne ignoruje vôľu ľudí. Že ignoruje vôľu tých, ktorí ju zo svojich daní živia. A politikai vonalon ignorálja az embereknek, a választóiknak a döntését, és felhasználják a pénzüket a választóik ellen. V bezpečnostnej rovine počúvate od ministra vnútra, že od imigrantov nehrozí žiadne bezpečnostné riziko. To hovorí najvyšší predstaviteľ
ministerstva, ktoré nedokáže zabezpečiť pokojný a bezpečný život pre slušných ľudí, ani ich chrániť pred cigánskymi extrémistami. A títo ľudia, tento istý minister, ktorý nevie ochrániť ľudí pred cigánskymi extrémistami, hovorí o tom, že ochráni ľudí pred imigrantami. Keby to nebolo smutné a vážne, tak by som sa na to musel zasmiať. Hogy akarja megvédeni a belügyminiszterünk az embereinket a migránsok elől, mikor egyszerűen nem tudnak fellépni a több éve velünk együtt élő cigány extrémistákkal szembe, akik elfoglaltak területeinket, és mindennemű jutatások ellenébe használják és felhasználják saját érdekeikre. És ezt teszik úgy, hogy nevetés nélkül nem tudjuk megállni ezt az egész dolgot. Dôkazom týchto slov je nedávna vražda matky 3 detí na Horehroní u nás v Banskobystrickom kraji, kde cigánsky extrémista znásilnil a podrezal matku 3 detí. Polícia ho chytila takmer po 2 dňoch 70 kilometrov od miesta činu. Za tú dobu, keby chcel, podreže ďalších niekoľko žien. Tudatában annak, hogy a Banszka-Bistricai kerületben egy cigány extrémista egy fiatal anyának megerőszakolása után nyakat vágta, és rendőrség 2 nap után ugyanavval a késsel ugyanezen a területen találta meg. Rajta múlott volna, nem egy, nem 2 asszonyt tehetett volna tönkre, ha többeket. Ako by potom štát a minister vnútra z vládnej strany chránili ľudí pred organizovanými gangami imigrantov, keď ich nedokážu ochrániť pred jednotlivými agresívnymi extrémistami z osady. Hogy tudna fellépni erélyesen a belügyminiszterünk, hogyha egy személy ellen nem tudnak fellépni, akkor hogy tud fellépni egy organizált, egy külföldről indítványozott támadást országunk és az Európai Unió ellen? Odpoveď je jednoduchá. Ochrániť nás by nedokázali, ale oni to ani nechcú. Oni nám všetkým len klamú do televízie, klamú nám do rozhlasu, rovnako minister vnútra, rovnako premiér. Nem tudnának minket megvédeni, de a médiákon keresztül hazudnak a szemünkbe, és azt mondják, hogy meg akarják ezt tenni. De nagyon jól tudjuk, hogy ők ezt nem is akarják. Predseda vlády tiež rozpráva o tom a v posledných dňoch sú toho plné články v novinách, že on tu imigrantov nechce a že zabráni ich príchodu na Slovensku. Ale čo v skutočnosti robí? Ignoruje referendum Gabčíkové, zriaďuje imigračné tábory a poslanci za vládnu stranu Smer hlasujú za kvóty na prijímanie imigrantov v Európskom parlamente. Miniszterelnökünk azt fejezi ki a médiákban, hogy ő nem szeretné itt a migránsokat a mi területünkön, és mindent megtesz azért, hogy ne is legyenek Szlovákia területén. Annak ellenére, hogy tudja, hogy a bősiek kifejezték referendumba dolgaikat, annak ellenére mégis elhelyezik a migránsokat ezen a területen. A képviselői az Európai Unióban a
parlamentjükbe, azért szavazták, hogy igenis elhelyezzenek Szlovákia területén ilyen migránsokat. Akkor ez micsoda? Kétszínűség? Vagy jópofáskodás? Vagy micsoda ez? Počujeme zvony a ja mám taký pocit, že ak sa konečne nezobudíme, tak naozaj nám všetkým na Slovensku budú zvoniť tieto zvony ako zvony posledné rozlúčkové. A harángok szólnak, de ha nem fogunk felébredni, több mint valószínű, hogy mindenkinek a számára ezek a haráng szavak lesznek az utolsók, amit hallottunk. My sme tu ale dnes práve preto, aby sme ukázali celému Slovensku, ale celej Európe, že nie sme na Slovensku ľahostajní a že aj na Slovensku sú ľudia, ktorí nedopustia, aby našu vlast zhumplovali tí, ktorí sem nepatria. Azért jelentünk itt meg, hogy megmutassuk az egész Európai Uniónak, hogy nekünk nem mindegy, mi fog történni Szlovénskóval. Hogy megteszünk mindent azért, hogy... és meg akarjuk mutatni azt, hogy vannak itt még olyan személyek Szlovákiában, akik ellenzik ezt a hozzáállást, amit a képviseleteink mindenféle téren jelentenek. Pretože dnes je veľmi dôležité, aby sa v každej jednej európskej krajine zobudzali ľudia a aby v každej jednej európskej krajine nahlas povedali nie imigrantom, budeme stáť za svojou kultúrou, za svojimi tradíciami, za svojimi hodnotami. Nechceme ich tu na! Odchod! Nechceme ich tu na! Szeretnénk megmondani, hogy nem csak mi, ha a többiek is ébredjenek, és velünk együtt harcolnak a migránsok ellen, mivel mi szeretnénk, hogy maradjanak kulturális érdekeink, úgy szintén keresztény érdekeink, és a tradicionális értékek is fennmaradjanak ezen a területen. Pri tejto príležitosti si pomôžem slovami ministra zahraničných vecí Maďarska, ktorý minulý týždeň povedal, že Maďarsko vyšle imigrantom jasný signál, že Maďarsko ich na svojom území nechce. Magyarországi külpolitikai miniszternek a szavait fogom felhasználni, hogy megteszünk mindent azért, hogy Magyarország területére, vagyis a mi területünkre, és ezek a migránsok ne tudjanak bekerülni. My ich tiež na svojom území nechceme, ale žiaľ, náš minister zahraničných vecí nemá gule na to, aby to povedal. Náš minister zahraničných vecí totiž neslúži Slovensku, ale Európskej únii a Bruselu. Mi miniszterelnökünk nincsenek golyói ahhoz, mint a Magyarországinak, hogy ezt megmerje mondani, és egyenes szignált küldene az Európai Unió felé. Zároveň sa chcem z tohto miesta poďakovať maďarskej vláde, tak ako som písal už list predsedovi maďarskej vlády, pánovi Orbánovi, za to, že dnes na svojich hraniciach bojujú nielen za Maďarsko, ale bojujú za celú Európu. Keď dnes padne Maďarsko, keď dnes maďarskú hranicu násilím imigranti prekročia, o pár dní padne Slovensko, o pár dní na to celá Európa. Még egyszer szeretném kifejezni tiszteletemet a magyar miniszterelnöknek, aki mint egyedüli politikus a hátat tartsa nem csak Magyarországét, hanem az egész Európai Unióét, úgy Szlovákiáét is.
Ha elesik Magyarország, vele együtt el fog esni Szlovákia is, és a többi európai nemzetek úgy szintén. Pretože je to smutné, ale musím to povedať. Ak by sa tá vlna imigrantov prevalila cez Maďarsko až sem, naša neschopná vláda nie je v stave urobiť vôbec nič na záchranu Slovenska. Ha Magyarországon keresztül vonulná ez a migránsoknak a serege, és Szlovákiára kerülne, ez a tehetetlen vezetőségünk nem tudna semmit tenni népünkét, senkét, se magyarokét, se szlovákokét egyaránt. Preto aj tu v Gabčíkove apelujem na vás všetkých miestnych obyvateľov, ale aj tých, ktorí ste prišli z ďalej. Dobre si zapamätajte tie politické strany, ktoré hlasovali za to, aby imigranti na Slovensko mohli prísť, aby ich Slovensko muselo prijať. Ja to budem čítať, zapamätajte si. Smer, sociálna demokracia, Most, Híd, KDH, SDKU a obyčajní ľudia od Matoviča. Títo všetci zradili Slovensko, zradili našu vlast. Meg kellene jegyezni a lakosoknak és mindenkinek, akinek köze van a politikai létünkhöz Szlovákián, hogy melyikek voltak azok a pártok, akik igenis azért szavazták, hogy elhelyezik ezeket a migránsokat szlovákiai területén. Az a Smer SD, Most, Híd, KDH, SDKU és obyčajní ľudia. Magyarra lefordítva, gondolom nem kell, mert mindenki ismer ezeket a pártokat. Tretí rozmer tejto imigračnej otázky, zvlášť na Slovensku, je rozmer sociálny. A harmadik vonala ennek a dolognak a szociális vonala. V situácii, keď niekoľko 100 000 ľudí na Slovensku nemá prácu, v situácii, keď ľudia, ktorí celý život robili, pracovali, budovali našu vlast, majú dôchodky ani nie 300 eur, v situácii, keď vláda chce dôchodky zdvíhať o 1,5 eura, v tejto situácii majú imigranti u nás všetko zadarmo. Abban a szituációban, mikor 100 000 munkanélküliek Szlovákiában, nyugdíjasok százai minimálbér alatti nyugdíjakat kapnak, megélhetőségük alatt, és ezeknek a személyeknek 1,50 € fogják emelni a nyugdíjukat. És velük szemben a migránsok, akik mindent ingyen fognak kapni ezen a területen. Ja sa vás tu v Gabčíkove teda pýtam, priatelia, všetkých Slovákov aj Maďarov, v čom sme my a naše deti? V čom sme my horší ako tí imigranti? Prečo aj naše deti nemajú zadarmo internáty? Prečo nemajú zadarmo bývanie a stravu? Szeretném mindenkitől megkérdezni, mivel vagyunk mi rosszabbak, mivel rosszabbak a mi gyerekeink? Miért nincs a mi gyerekeinknek ingyen internátusuk? Lakásuk és élelmezésük. Pre vlastných ľudí, pre obyvateľov Slovenskej republiky vláda nemá žiadne peniaze. Nie sú peniaze na vytváranie nových pracovných príležitostí, nie sú peniaze na zdravotníctvo, nie sú peniaze na dôstojné dôchodky, na nič nie sú peniaze. Ale keď Brusel rozhodne, tak na imigrantov sa peniaze našli. Nincsen pénz az egészségügyre, nincs pénz a szociális megsegítésekre, nincs pénz a nyugdíjasokra, nincs pénz semmire.
de mikor oda kerül a sor a migránsokhoz, akkor a pénzek egyszerűen előkerülnek. Preto ako predseda Banskobystrického samosprávneho kraja budúci týždeň pošlem ďalší list predsedovi vlády Slovenskej republiky, v ktorom ho požiadam o to, aby vláda Slovenskej republiky hradila ubytovanie a všetky študijné náklady všetkým študentom na území Banskobystrického samosprávneho kraja. Som presvedčený, že naši študenti sú pre našu republiku omnoho hodnotnejší ako imigranti, ktorí nám sem tlačí Brusel. A pozíciómból kifolyólag fogok írni a miniszterelnök úrnak, hogy a Banskobystricki járásban minden egyes tanulónak ki legyenek fizetve az összes tanulási és az elszállásolási kiadásait fizesse ki az állam.